Sziasztok! Üdvözlünk benneteket egy újabb Cherry Garden-es videóban, ahol most van egy vendégünk, Tuka Márk, aki segíteni fog nekünk az illatok felfedezésében. Ő amúgy egy magyar blogger. Így van. Köszönöm szépen a meghívást, nagyon aranyosak vagytok, hogy meghívtatok. Nagy izgalommal tölt el ez a márka, mert sokat olvastam róla, tehát van egy kis háttérinformációm, de az illatokat meg még nem szagoltam, illetve nem tapasztaltam meg, úgyhogy nagyon-nagyon izgalmas lesz így tényleg megszagolgatni ezeket, mert nagyon érdekes nevük van, és ahogy olvastam, elég érdekes a mögöttük való tartalom is, úgyhogy tényleg tök érdekes lesz. Lesznek itt érdekességek, azt tuti. Az biztos, már a nevükből tapasztalva is, hogy biztos, hogy nagyon érdekesek lesznek ezek az illatok, úgyhogy köszönöm a meghívást. Mi köszönjük, nagyon hogy szívesen. Amúgy, igen, a lényeg, ugye az új parfümházunk, a Jussé parfümház bemutatója. Szerintem random ki fogunk választani most pár illatot, mert nagyon sok illata van, úgyhogy hát szerintem el is kezdhetjük. Annyit még csak az elején, hogy azt nem tök érdekes ebben a márkában, hogy megszokhattuk, hogy például vannak más parfümházak, amiknek a parfümüvegeik tök ugyanúgy néznek ki. Itt meg már az nekem tök érdekes, hogy talán ez a két kollekció, amit majd úgyis bemutattok egy kicsit jobban, ezeknek hasonló az üvegeik, viszont van ez a másik két kollekció, ami teljesen máshogy néz ki. Tehát ez is mutatja nekem azt, hogy a ház egy kicsit olyan más kreatív irányokba próbál menni, amikor megalkotja ezeket az illatokat, és ez már egy szerintem nagyon érdekes dolog. Hát igen, mert maga a ház szeretett volna egy kicsit ugye hétköznapi illatokat is létrehozni, de olyan két kollekcióval is rendelkezik, ami már ugye olyan parfüm szerelmeseknek szól, aki inkább ugye a művészibb kategóriát preferálja magát. Ez egyébként az üvegeken is meglátszik. Itt van a Exclusive Blend Sick kollekció és a Kahuabunga kollekció, amiben ezeket a gyönyörű üvegeket kézzel készítették, gyűjtötték. Kézzel vannak festve, a kis kávébabok kézzel vannak ráragasztva, úgyhogy tényleg nagyon különlegesek. Maga a ház amúgy Svájcból származik, és ők nagyon-nagyon újak a piacon, ugyanis 2020-ban hozták létre, úgyhogy ezért is szeretnénk, ha egy kicsit megismernétek közelebbről ezeket az illatokat. Két alapítója van egy török úriember, aki ugye inkább ugye az üzlettel foglalkozik, és van egy francia ő készíti tulajdonképpen az illatok koncepcióját, úgyhogy nagyon érdekes. Maga a Jussé szó a francia parfümőr édesanyjáról nevezték el, vagyis édesanyjának a tiszteletére, úgyhogy ezért jött létre ez a név. De szerintem vágjunk is bele, mert engem nagyon érdekel, hogy például Márknak is mi a véleménye ezekről az illatokról. Márk válasz egy illatot, és akkor én kifújom mind a hármunknak, és akkor először... Mondjuk itt akkor kezdjük ezekkel a feketékkel. Ezek, például itt a középső ennek Accident à la Vanille, úgyhogy például kezdhetnénk ezzel. Jó, gyönyörű választásra. Nyugodtan Estél. mind a három. Izgi. Rögtön sikerült az egyik leggurmandabb illatot kiválasztanod. Igazából, ha lefordítjuk a nevét, Accident à la Vanille, egy vaníliás baleset. Egy neked. valahogy Egy úgy. neked. Köszönöm. Nekem egyből a vaníliának az 50 árnyalata ugrott be, az, hogy egy vanília bomba, kicsit olyan, mint a Édes, nagyon kekszes gurmand. sütemény. Igen, egy ilyen kekszes, citromos süti. Igen. Tényleg nekem is az ugrott be, amikor állok a konyhában, és egy ilyen nagyon édes sütemény sül, és annak az illat az teljesen magáévá tesz igazából. De közben az a furcsa, hogy tehát a vanília szerintem azért, hogy annyira jó összetevő, mert nagyon sok ember szerintem, én is az elején azt gondoltam, hogy van egy édessége, és ennyi. Ott a vanília az egy annyira sokszínű alapanyag, tehát ott van benne a fűszeresség, illetve ott van benne egy kicsit ez a keménység is, ez az animális része a vaníliának. Bár mondjuk itt szerintem nagyon az édesség, és nagyon ez a teljes, kekszes... Én kicsit ilyen vaníliás cukor-illata van. Igen. Kekszes bödön. A háztartási keksz. Ugye kávé előtt mi azt szoktunk inni. Enni. Enni. Hát ezt enni. Tehát, hogy ez
akik szeretik a gourmand illatokat, azok szerintem, és nagyon oda vannak a vaníliának az édességért, azt szerintem le fogja nyűgözni ez az illat. És érdekes, hogy ugye most már jön azért a melegebb idő, de most mégis mindenki a vaníliás illatokra vágyik. Lehet azért, mert ugye most nagyon változékony az időjárás, és hogy még szeles, Igen. és ilyen időben azért jól esik egy kicsit még a melegség. Hát meg a vanília az egy klasszikus, egy Igen. vanília fagyi, vaníliás sajtorták. Igaz, Ezek is fagyinak mind is finomak elmennek. nyáron. Mondjuk én személy szerint ezt a nagyon nyári melegben azért nem fújnám magamra. Tehát, hogy Nem, ez a amikor 40 fok van odakint, ilyet nem kívánok annyira magamra, mert azért ez egy nagyon mély, Hát édes igen, inkább a illat. friss illatoknak. Így van, tehát akkor már legyen nincs baj a vaníliával, de legyen egy friss teteje az illatnak szerintem, egy nagyon nyári melegben. Ez pedig egy annyira gourmand illat, hogy talán inkább a hűvösebb Szerintem napokra. is. Igen. Hát csodálatos az illat, élménynek is tökéletes. Igen. Viszont egy kicsit menjünk el. Arabosabb területekre. Igen. Mit szólsz hozzá, és akkor én kiválasztom a Ramadan Night-ot, ami hát a neve is mondja, hogy az araboknál a Ramadanról szól ez, amikor végre lenyugszik a nap, föléled a város, az emberek végre kiléphetnek az utcára, találkozhatnak egymással, ehetnek egy finomat. Ez a Ramadan, ez végül is ugye a megtisztulásnak és a lelki békének az ünnepe. És Szandra már is ki is fújja nekünk, hogy megszagolhassuk. Nagyon érdekes, egy amúgy nagyon nehéz illatnak indul, viszont ahogy megyünk a szív felé, átmegy kicsit nekem ilyen púderes, édesebb. Teljesen. Egy nagyon klassz füge, aszalt füge jeggyel indít nekem, ami ugye nagyon-nagyon népszerű a keleti országokban, nagyon-nagyon szeretik majszolni. Nekem kicsit ilyen datójás. Van benne egy gyümölcsösség, most, hogy aszaltfüge, vagy datolja, vagy aszaltszilva, nekem ezek kicsit mindig úgy összefornak, de van benne egy édes gyümölcsösség. Viszont nem tudom, amikor kifújtam, tehát amit például ebből hiányolok a vaníliásból, az egy kis frissesség Igen, az elején. igen. Az ott van ebben, tehát nekem ez teljesen egy tökre friss dimenzióval indít nekem ez a parfüm. Viszont érzem benne ezt a nagyon szép gyümölcsös édességet. Abszolút, nagyon-nagyon szép. És akkor mellette ott van a fás mélység is. Tehát értem amúgy, hogy miért lett Ramadan Night a neve, tehát ez egy teljesen keleties... Hát el tudod képzelni, ahogy így, ugye például a törökök vagy az arabok ugye leülnek ehhez az asztalhoz, és akkor elkezdenek egy jó ízűen beszélgetni, enni, és azért ott vannak ilyen a szőnyeg, a rongyok, vagyis a ruhák, amiket viselnek, annak egy kicsit ez a poros jellege Meg körülötte érezhető. valahogy beugrik egy kép, hogy ülnek, és akkor körülöttük ott vannak a füstölők, illetve a fények. megterített asztal, a fények, tehát valahogy tényleg ez jelent. Egyik nagyon érdekes, van benne egy napsugárakkord. Hát igen, ugyanis Ramadán estén nem nagyon találkoznak a Napfénye. napsugárral. Igen, amúgy nagyon különleges, hogy ezt így létrehozták. Nem tudom, hogy pontosan ezt a napsugár akkordot hogyan kellene elképzelni, vagy mit kéne belőle kiérezni. Szerintem az egy aldehid vonalat jelenthet, ami megadja a parfümöknek mint hogyha fényes lenne, mint hogyha kicsit olyan vibrálna ez a parfüm. De az aldehidek azok amúgy egy ilyen chemical összetevők, amiket az alapján állítanak össze, hogy milyen vonalba akarják inkább a parfümöt indítani. Hogyha több szénatom van benne, akkor vagy adja ezt a nagyon frissességét a parfümnek, vagy akár egy gyümölcsességet is adhat. Tehát ebben nagyon érzem ezt. Rögtön, amikor kifújtad ezt a nagyon vibráló természetét ennek a parfümnek. Nagyon Tök szép. jó a megközelítésed. Mármint, nagyon hogy szép. tudsz újakat mondani így nekünk is, mert érdekes. Főleg, hogy ugye új ház, és azért mi is most Abszolút, ismerkedünk igen, vele.
Viszont ha már a füstösségről, füstölőkről beszélünk, akkor egy kicsit egy ilyen nagyon gurmand, Bekhur gurmandra gondoltam, és ez a én kiválasztott parfümöm most. Ő amúgy egy nagyon teljes, mézes, karamellás és Bekhuros illat. Ez a Bekhur amúgy, ezt úgy kell elképzelni, hogy a szantál fának Nem biztos, hogy szantál szerintem, hanem bármilyen fának a ilyen kis... Segíts ki. Én úgy tudom, de nem akarok annyira nagyon belemenni, mert nem annyira nagy a tudásom ebben sajnos, de hogy én úgy tudom, hogy bármilyen fának a törzse, de szerintem agarfában van a legtöbb, tehát az údnak az előállító fájából. Ilyen kis facsipszeket állítanak elő, és ezt meghempergetik ebbe a tömény parfümolajakban, és utána ezt égetik. Na, És az ebből kijövő eszenciák, azok teljesen betöltik a lakást, illetve teljesen betöltik a teret, és ez nagyon nagy kultúrája van ugye a keleti társadalmakban. Hát igen, érzek benne valami nagyon érdekes pikánságot. Még én sajnos Bekhurt még nem szagoltam, de ez alapján, a parfüm alapján egyébként eszembe jutott, hogy valahonnan rendelni kéne. Érdekes, én azt szeretem a Palo Santo fát, amikor égetik és füstöl, annak is van egy kis édes beütése, ugye a füstösség mellett. Viszont ez az illat első szippantásra nekem full kókuszbomba, de nincsen benne kókusz, csak ez a teljes, mézes jegyek keveréke olyat ad ki, hogy mintha kókusz lenne, viszont a leszáradásában lehet érezni kicsit ezt az ilyen füstösebb, fás jegyeket. Megmernék rá esküdni, mikor ezt most megszállottam, hogy ebben van kókusz. Mi is azt hittük, igen. De hogy egy kicsit így megtévesztő ez a Bekhur név. Nagyon krémes, nagyon teljes, és egy kicsit egy ilyen nagyon luxus, kókuszos, testápolós érzésem van nekem, amikor ezt megszagoltam. Tele van egyébként gurmand jegyekkel, tej, méz, cukor, vanília, tonka, minden megtalálható benne. De hát ez is, úgy látom, hogy azért a gurmand illatok ebben a márkában mennek, tehát hogy szerintem ez a kávés is teljesen az inspirálta, illetve úgy látom, hogy ezek is, és abban is van nagyon sok. Tehát a gurmand illat kedvelői, nézzék meg minden ezt a márkát. kollekcióban van amúgy. Mind a négyet, mert úgy tűnik, hogy... Zseniális. Tényleg nagyon szép. Hát szerintem még mindig maradjunk a keleti oldalon, és szerintem legyen egy... Imperial Harem? Imperial Harem. Jó. Jók ezek a nevek. Igen, amúgy nagyon jól kitalálták. Igen. És, nagyon szépen le is írja egyébként az illatnak a sztoriát, amit ugye a szultán háreme ihletett, illetve az a luxus, amiben ezek a háremek élnek, gyönyörű virágolajakban fürdenek, drága ékszereket hordanak. De amúgy tök jó így a leírása, meg minden, de nekem Coca-Cola jut az eszembe. És igen. Nem tudom miért, de sőt nem is a Coca-Cola, hanem a rágógumi. A Coca-Colás rágógumi. Nekem a gumicukor jutott eszembe róla. Mert ez is szerintem valamilyen szinten vélhető gurmandnak, mert van egy édessége. Viszont szerintem ennek az alján lehet valamiféle alkohol, tehát valami konyak, vagy valami, nem? Hát de nem vagyok benne biztos. Hát nekem a Peru balzsam, ami... Balzsam. A balzsamos jegyek amúgy tudnak így egy kicsit ütni, és ez nagyon balzsamos. Ez is amúgy nekem, ez egy kicsit valamiért maga az érzése hasonlít a Ramdan Nighthoz abban, hogy ez is nekem egy olyan picit olyan vibráló illat. Tehát ez nem az a nagyon mély, teljes gurmand illat, hanem ebben is megtalálhatóak szerintem azok, amik abszolút, egy kicsit olyan... igen. Hogy kicsit buborékokat érzek benne. Ez tök jó szó szerintem, igen. Tehát, hogy valamiért én is ezt a pezsgést érzem ebben is. Meg ahogy mondtad ugye, hogy a szultánok háremje ihlette, igen. Hogy ugye régen, hát mégis onnan indult el ugye a rózsaolaj, vagy rózsaszirmokban fürödtek, és ebben az életben nagyon visszajön a rózsának ez a olaja, a rózsaolaj. Igen. A rózsa ebben nagyon érezhető. Tehát, hogy ez amúgy szerintem egy
mondhatjuk, hogy ez egy rózsaillat, és a rózsa köré épül. Igen. De mondjuk, amit eddig szagoltunk, nekem azt tűnik fel ebben, hogy mindegyik illat egy kicsit ilyen, hogy egy nagyobb összetevő köré építi fel az imidzsét. Tehát nem az van, hogy van egy nagyon nagy út, hogy igazából hogy először így érzed, és utána úgy érzed, hanem van egy nagyon nagy élmény, amit megkapsz, és valahogy az egy picit változik, de megmarad az élmény, amikor kifújod ezt a parfümöt. Teljesen egyébként ők nem változnak túl sokat kifújás után se. Ez egy nagyon szép rózsairat, de Imperial Harem, ugye benne van ez a bujaság, ugye a háremek, tehát, hogy, és aztán pont ebből jön ki, ebből a füstösségből, meg ebből a balzsamos. Hát igen, nem tudhatjuk, mi történt a színfalak mögött. Ugye? Mindenki képzelje el. Úgyhogy tényleg, ha nagyon szeretitek ezeket a keleties illatokat, akkor ezeket mindenképpen ajánljuk. Akkor viszont utoljára szeretnélek titeket megkökkenteni. Ez itt van előttem, és ennek egy Oud Précieux du Bengale, tehát hogy egy én egy nagyon durva illatra számítok, és egy olyanra, amit lehet, hogy nem is fog annyira tetszeni nekem. Ezt így előre. Hát ha már a bengáli, most nekem így a bengáli tigris jutott eszembe, szóval... Hűha! 3 különböző údot alkalmazott ebben a parfümben, tehát van benne bengáliai úd, van benne fekete úd, és sasvából készült úd. Hát igen. Nekem most, igen, azt képzeltem el, hogy így a dzsungel. De nem, inkább Góbi sivatag, vagy sivatag, és akkor, ahogy... Az oroszlánfészek, vagy a tigrisfészek. Igen, vagy talán még az elefánt, amikor szépen hempereg egybe a sáros, vizes talajba, vagy föld, vagy mi az iszabban. Hát, és körülötte ezek a kiszáradt növények. És amúgy nekem most az eleje durva volt. Az eleje nagyon durva, tehát az elején nagyon érződik ez az állatiasság, ez a kicsit ilyen fekáliás teteje a parfümnek, viszont és az érdekes, hogy most már nem érzem annyira. Nem, nekem kicsit most a kámfor ugrott be, és hogy pont ezek a fekáliás illatok, vagy ahhoz hasonló illatok lesznek mindig szépek bőrön. Szóval, hogy kicsit tudnak beédesedni. Nem tudom, hogy teljesen igazán. Abszolút. Igen. Tapasztaltátok-e már, de találkoztam pár olyan illattal, hogy ugye tényleg ez a nagyon meghökkentő, és ez a szúrós, elviselhetetlen. Persze. Viszont ahogy leszárad, nekem mindig így tök szépen beédesedett. Csak papíron nem is köze mutatnak. sincs ahhoz az illathoz, amit először kifújtunk. De én nekem a tapasztalatom nagyon sok údot tartalmazó parfümnél pontosan ez, amikor kifújom, van ez a szúrósága, amit én annyira nem élvezek, de nagyon sok ember, tehát nagyon sok ember imádja ezt az érzést. Igen, és ez itt viszont, ez most már itt tökre elmúlt, de egy kicsit én érzek ilyen égett gumi. Igen. Tehát, hogy égett autógumi. Én lehet ehhez párosítottam a Comfort, és nem tudom miért, de nekem mindig az ugrik be. Lehet. Nem tudom, de nagyon érdekes. Ez megint csak mondjuk, tehát szerintem kimondható, hogy ezek a parfümök, a feketék talán inkább ezek a nagyon mélyek, és inkább a hidegebb hónapokra, mert... És sokkal intenzívebbek, erősebbek igen. is, mint a fehér üvegek. Hát minden esetre nem az én illatom, de illatélménynek tényleg kiváló és érdemes kipróbálni, hiszen lehet, hogy tényleg egy illat nem tetszik nekünk először, viszont a bőrünkön tök jól működik, és lehet ez lesz a fő nyeremény. Igen, és illetve azért is fontos sok mindent bemutatni, mert ahányféle ember, annyiféle ízlés, és annyiféle szerelem igazából, és lehet, hogy valakinek meg ez lesz teljesen az. Igen, és mostanában ezt tapasztaljuk meg, hogy tényleg az van, hogy soha nem mondd, hogy soha, mert én is, amikor ugye kezdtem ezt az egész nis birodalom felfedezését, akkor ugye mindig csak ugye az egyszerűbb illatok, viszont most már egyre jobban azt veszem észre, hogy minél több és több kell, úgyhogy azért fogjuk ajánlani majd a Kahua Bunga és az Exclusive Blend Sick kollekcióját, de arról is fog készülni egy videó, hogy érdemes lesz megnézni, de amíg nem lesz videó, nyugodtan gyertek be, és akkor fedezzétek fel ezeket az illatokat.
Hát nem tudom, hogy márka van-e neked ehhez még így. Még csak annyit, hogy szerintem azért érdekesek ezek, mert szerintem pont az a csodálatos ebben, hogy a mainstream vonalon azért eléggé sok olyan illat megtalálható, ami pont, ahogy mondtad, és ilyen visszafogottabb és sokkal jobban és viszont aki a nis felé közeledik, az pont azért közeledik a nis felé, mert az ilyen illatokat szeretné, amit ott nem fog megtalálni. Pontosan, nem Abszolút. hanem olyan illatokat, amik teljesen egyediek és így vannak megkreálva. Olyan emberek által, akik ennek szentelik az életüket. Igen. Ez pedig annyira csodálatos. Abszolút. Szerintem. Hát konkrétan tényleg az illatok szerelmesei, mint ugye Tuka Márk is. Hát ugye a Úgyhogy Giuseppéket is egyébként ez ihlette a ház megnyitására, hogy olyan illatokat ajánljanak, ami a különlegességek kedvelői szerethetnek. Nagyon szépek. Hát én nagyon élveztem ezt a kis beszélgetést. Én is. Mert Köszönjük ugye szépen, mindenki hogy eljöttél. teljesen más szemszögből látja ezeket az Így illatokat, van. mindenkinek teljesen más az orra és mást érezt ki belőle, úgyhogy hát egy élmény volt, Köszönöm hogy szépen. eljöttél. Mi Úgyhogy köszönjük szépen. Köszönöm. Ti pedig továbbra is nézzetek bennünket, és ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, legyen szép napotok! Sziasztok!